Arany János, családi kör. Este van, kiki nyugalomba. Feketén bólingat az eper falombja, zúg az éjj bogár, neki megy a falnak, nagyot koppan akkor, azután elhallgat. Mintha lába kellene valamennyi rögnek, lomha földi békák szanaszét görögnek, csapong a denevér az eres csodorván, rikoltoz a bagoly csonka régi tornyán. Udvaron fehérlik szőre egy tehénnek, a gazdasszony éppen az imént fejé meg. Csendesen kérődzik, igen jámbor fajta, pedig éhes borja nagyokat döf rajta. Ballag a cica is, bogarászni restel, óvakodba lépked, hosszan elnyúlt testtel, meg-megáll, körülnéz. Most kapja, hirtelen egy iramodással a pitvarba terem. Nyitva áll az ajtó. A tüzelő fénye oly hivogatólag süt ki a sövényre. Ajtó előtt hasal egy kiszolgált kutya, küszöbre a lábát, erre állát nyújtja. Benn a háziasszony elszűri a tejet, kérő kisfiának enged inni egyet, aztán elvegyül a gyermektársaságba, mint csillagok közé nyájas holdvilága. Egy eladó jány a tűzre venyigét rak, ő a legnagyobb, szebb, hajnali csillag. Vasalót tüzesít, új ruhája készen, csak vasalás híja, s reggel ünneplészen. Körül az apróság, vidám mese mellett zörgős héjú borsót vagy babot szemelget, héjából időnként tűzre tesznek sokat, az világítja meg gömbölyű arcukat. A legkisebb fiú kenyeret kér, s majszol, üszköt csóvál néha, tűzkígyókat rajzol, olvas a nagyobbik, nem ügyelve másra, ne fiúból pap lesz, akárki meglássa. Legalább így szokta mondani az apjok, noha a fiú nem imádságon kapkod, jobban kedveli a verseket, nótákat. Efélét csinálni maga is próbálgat. Pendül a kapa most, betevé a gazda. Csíkos tarisznyáját egy szegre akasztja, kutat az apró nép, örülne, ha benne madár látta kenyérdarabocskát lelne. Rettenve sikolt fel, amelyik belé nyúl, jaj, valami ördög, vagy ha nem, hát, kis nyúl. Lesz öröm, aludni se tudnak az éjjel, kínálják erősen káposzta levéllel. A gazda pedig mond egy szíves jó estét, leül, hogy nyugassza eltörődött testét, homlokát letörli porlepet ingével, mélyre van a szántva az élet ekével. De amint körülnéz a vígcsemetéken, sötét arcredői elsimulnak szépen, gondüző pipáját a tűzbe meríti, nyájas szavú nője mosolyra deríti. Nem késik azonban a juházi asszony, idő, hogy urának ennivalót hozzon, kiteszi középre a nagy asztalszéket, arra tálalja fel az egyszerű étket, maga evető már, a gyerek sem éhes, de a férj unszolja, gyer közelebb, édes, jobb ízű a falat, ha minnyájan esznek, egy-egy szárnyat, combot nyújt a kicsinyeknek. De vajon kiszörget? Nézd ki, fiam sára, valami szegény kér helyet éjszakára. Miért ne fogadnók be, ha tanyája nincsen, mennyit szenved úgyis, sok bezárt kilincsen. Visszajő a lányka, az utast behíván, béna harcfilébe sok jó estét kíván, Isten áldja meg a kentek ételét is, így végezi a szót, meg az emberét is. Köszöni a gazda, része legyen benne, tölts a tálba, anyjuk, ha elég nem lenne. Akkor híja szépen, hogy üljön közelébb. Rá is állasz könnyen, bár szabódik elébb. Éhöket a nagy tál kívánatos ízzel, szomjukat a korsó csillapítja vízzel, szavuk sem igen van az alatt, míg esznek, természete már ez magyar embereknek. De mikor aztán a vacsorának vége,
nem nehéz helyen áll a koldus beszéde. Megered lassanként, s valamint a patak, mennél messzebbre foly, annál inkább dagad. Az idős fiú is leteszi a könyvet, figyelmes arcával elébb-elébb görnyed, és mihelyt a koldus megáll a beszédben, meséljen még egyet, rimánkodik szépen. Nem mese az gyermek, így feddi az apja, rátekint a vándor, és tovább folytatja. Néma kegyelettel függenek a szaván, mind az egész háznép, de kivált a leány. Ez mikor nem hallják, s mikor nem látják, pirulva kérdezi tőle testvérbátyját. Három éve múlik, hogy utána kérdez, még egy esztendőt vár, nem megy addig férjhez. Este van, a tűz sem világít, kezdi hunyorgatni hamvas szempilláit. A gyermek is álmos, egy már alszik éppen, félre billent fejjel az anyja ölében. Gyéren szól a vendég, s rá nagyokat gondol, közbe-közbe csupán a macskadoromból. Majd a földre hintik az izegő szalmát, s átleci egy tücsök. Csendes birodalom.